Chakshurumilitam Jena Tasmai Shri Krishna Chaitanya Prabhu Nityananda Shri Advaita Gadadhara Shivasari Gaura Bhaktivinoda Hare Krishna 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 Hare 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 Ram Ram Ram. Ahogy már korábban is említettük, hogy a Krishna tudat egy lelki tudomány, és ennek a lelki tudománynak a jelentősége, vagy a fokozata az be van osztva. És az azt jelenti, hogy láthatjuk, hogy haladunk előre, ugyanúgy, mint amikor iskolába megyünk, akkor ott is van első osztály, második, harmadik, stb. Egyetem, master's diploma, PhD, stb. És ugyanígy van a haladás is a lelki életbe. Ennek is vannak másféle szintek. Adósvata. Elkezdünk a hittel. Ugye hit nélkül nem is lép senki előre. Minden, hát nem amint csak lelki, de anyagi szférában minden függ ezen, hogy van valami bizalom. És amikor van bizalom, akkor haladunk előre. Adósvata, tehát a szádhuszanga, bhajanakriya, nartani vritti, nishtá, tatásakti, tatárucsi, tatásakti, tathábáva, tataprémna. Szóval ezek a szintek, hogy van bizalom. És amikor van bizalom a szádhuszanga, akkor kezdünk társulni vajsnavokkal. Amikor társulásában mi történik, hogy meg leszünk győzve, hogy oké, hát mi is gyakoroljuk a Krishna tudatot, bhajanakriya. És ez a bhajannak, ennek a gyakorlatnak mi lesz az eredménye, hogy a nartani vritti, mint arról már korábban beszéltünk, hogy szennyes dolgok a szívbe fognak lazulni, és akkor tisztulni. És ahogy lazulnak, és végre itt ennek a lazulásnak kettő szférája van, amiről majd visszajövünk, akkor nistá, akkor itt naistiki, valaki szilárd lesz a lelki életben. És amikor szilárd vagyunk a lelki életben, és nem hullámzik így a lelki gyakorlatunk, és a lelki élményünk, és a bizalmunk, és a meggyőzésünk, és más dolgok, hanem akkor szilárdan megy fölfelé, akkor megjön az igazi rucsi, és erről is korábban volt Ruszi, hogy Vásudéva Katha rucsi, és akkor ez a rucsi, ez az íz, aminek vannak is más beosztása, és amikor erős lesz az az íz, tiszta lesz az íz, akkor megjön a szakti. Ezek még mindig anyagi szinten fejlődések, ezek még feltételez kötött lelkek vagyunk, ezekben a fejlődésekben, ami azt jelenti, hogy mi mindig hat ránk az anyagi energia, de amennyivel fejlettebb lépünk, annál kevesebben. Főleg naistiki, nista, amikor valaki már szilárd, annyira tisztul a szívébe, akkor már többé-kevésbé a jóságban van, és felszabadul a szenvedély és a tudatlanságból. De ezen a szinten ragaszkodás az mondjuk az anyagi képviselője a szeretetnek, és az igazi szeretet csak akkor jön, amikor be vagyunk engedve a transzendentális szférába, ami csak képes működni Krishna és Krishnának a társainak a kegyéből. Ebből nincsen gyakorlat, ami fel tud minket emelni. Ez csak a gyakorlat és a komoly odaadás, ami tudja megnyerni a Krishnának a figyelmét, és hogy megérdemlünk azt az eredményt. Mint gondolkodok, mint egy példa, hogy ugye valaki megy mondjuk iskolába és tanul, a
tanulásból nem kapod a diplomát. A diploma az jön az iskolából vagy egyetemből. De biztos, hogyha jól tanulsz, akkor ők fogják adni a diplomát. De addig, amíg nem kapod azt a diplomát, addig a szakmádat nem tudod gyakorolni. Szóval nem vagy, mondtad, hogy mentem iskolába, és jól vizsgáztam, de oké, de hol van a diploma? Ha nincs a diploma, akkor honnét tudod? Szóval így, addig, amíg ezt az elismerést és sudasatma, visésátma, és akkor meg legyünk áldva, ez a kegy, ez jelenti, hogy valaki meg van áldva Krisnának a személyes, transzendentális potenciájából, ami sattvam, visudham, básudéva, sabbitam, ez úgy van írva, hogy visudhasattva. Van az anyagi jóság, amiről olvashatunk a 14. fejezetben a Bhagavad Gita-nak, és aztán van a transzendentális jóság, ami nem a kötőerőknek egy következménye, hanem az a szint, amin Krishna és a lelki világ és minden, ami transzendentális, ők azon működnek. És ez úgy van hívva, hogy Vishuddha-sattva. Van a sattva, a Shuddha-sattva és a Vishuddha-sattva. Ezek más részletek. És akkor megjön a Tabhava, akkor jön a lelki szintnek az első fázisa, az az extázis, és azon kívül extatikus odaadó szolgálat, és ahogy az érik, ami nagyon gyorsan érik, ugyanezekkel a gyakorlatokkal, Savanam, Kirtanam, Smaranam, Pádasévanam, és akkor annak a következménye van Prema. Szóval és akkor szeretet. És amikor van szeretet, akkor szeretet az alap, amivel lehet felépíteni a kapcsolatot Krishnával, és amikor annak a szeretetnek is vannak más fázisa, Prema, Sneha, Man, Rag, Anurag, Pranay, Bhav, Mahabhav, tudomány. Nem valami kitalált dolog. És mindegyiknek van oka, mindennek van egy okozata, mindennek vannak következmény. És amikor igazából fejlett a Prema, akkor végre jön Rasa, hogy mi az én kapcsolatom igazából Krishnának. Vagyis van egy eredeti rász, az úgy van hívva, hogy Sthai Bhava, mi az én viszonyom Krishnának van, és amikor ez a Sthai Bhava, ez a érett szeretetnek a fényében van, akkor másféle bhava, másféle extázisnak a kombinációjával, akkor időben, amikor érett, abból lesz rasa. Ugyanúgy, mint hogyha veszel krumplit, paradicsomot, fűszereket, gít, és ezeket a dolgokat kevered és főzöd, akkor azokból lesz egy szabzsi, aminek megvan egy íze. Egyedül vannak ezek az elemek, és akkor őnekik van a saját azonossága, de csak akkor lesz igazából egy jó ízű szabzsi, amikor ezek megfelelő részletben vannak keverve össze. És az a rasa az, ami a viszonya Krishnának. Szóval itt most visszamegyünk, nem lefelé megyünk, és akkor itt van Nasta, a Prayeshu, azt mondja, hogy elpusztul szinte teljesen. Itten van szó a Bhajana Kriyaról. Itten 3 szintről van szó. A Bhajana Kriya és a Nishta. És kettőféle Bhajana Kriya, nem is Bhajana Kriya, hanem Anartani Vritti. Hogy tisztul a szív. Amikor mi, vagyis inkább másképp, hogy itt van a Bhajana Kriya gyakorlat. Hogy amikor mi gyakorolunk, mert erről volt szó, hogy amikor valaki rendszeresen gyakorolja ezt a Nityam Bhagavata Seva, állandó társulás, Vajsnavokkal, állandó hallgatás, Srimad Bhagavatam, akkor mi az, ami fog történni? Szóval először Nasta, a Prayeshu, a Badreshu,
kezd tisztulni a szív, ez a következmény. Mindazokra, és akkor Prabhupád itt mondja, hogy szisztematikusan más szintű, szóval nagyon sok rossz szokásunk van, sokkal több, mint amire képes vagyunk. Idővel, ahogy gyakoroljuk a Krishna tudatot, akkor rájövünk, hogy igazából mennyi rossz szokásunk van, és milyen mélyen vannak. És akkor ezek a rossz szokások, aminek van mélysége, akkor az alapon, hogy milyen minőségű odaadó szolgálatot csinálunk, akkor az fogja meghatározni, hogy mennyire effektív igazából tisztítani ezeket, felszabadulni ezektől a rossz múlt szokásoktól. És ezzel, amiről tegnap beszéltünk, hogy ugye mennyire tudok tisztítani valamit, hogyha a rongy, amivel tisztítom, az meg nem tiszta. Szóval, és mivel tisztítom? Hát abból tisztítom, hogy Bhagavad Séva, hogy hallgatjuk Srimad Bhagavatamot, társulunk Vaisnavokkal, főleg énekelünk Hare Krishnát. Ez az, ami tisztítja a szívet. De amilyen tiszta ezek az eszközök, olyan effektív lesz az a tisztítás folyamat. Szóval amikor Namapara, ugye, amikor nem igazából a tiszta szent névvel tisztítunk, hanem a sértő szent névvel, akkor ez a folyamat nagyon lassan vagy alig történik. Amikor már nem követel valaki sértést, és nem a bász, az azt jelenti, hogy sértés nélkül tisztítjuk a szívünket, akkor sokkal effektívabb. Amikor meg Suda, amikor meg tiszta Krishnának a szent neve, akkor meg az nagyon gyorsan történik. Szóval bocsánat, hogy ennyi technikai dolgokról van szó, de itt ez érvényesek így. És akkor érezzük, hogy vagy egyéni, vagy sok egyéni tisztulnak, és vagy sok egyszerre, de így tisztul a szív. És hogy hát ez a féle nasta, a prajasú, vadresú. Először ez úgy van hívva, hogy anista bhajana kriya. Hogy amikor még kezdjük a tisztító folyamatot, akkor még nem tapasztaljuk a szilárdságot, mert még többé-kevésbé ott maradnak. Ez azt jelenti, hogy nasta prajasú, elpusztulunk szinte teljesen, ami azt jelenti, hogy nem teljesen, hogy mindig vannak. És akkor még mindig, és azért, mert mindig vannak ezek az akadályok, akkor az akadályok még mindig okozzák, hogy valamikor lelkes vagyunk, valamikor nem. Valamikor van kedvünk felkelni, valamikor nem. Valamikor tapasztalunk ízet a csapázástól, valamikor nem. Valamikor nagyon ébren vagyunk, ugye, hallgatni leckét, valamikor kúszik ébren maradni. Szóval ezek a dolgok okozzák, ezek a belső dolgok okozzák. De ha folytatjuk, nasta, a prajasú, a vadresú, nityam bhagavata sévaja, akkor a következő szint fog jönni, hogy Bhagavad Utmasószi, Bhaktir Bhavati Naistiki. Hogy akkor nem a anista bhajana kriából jön anista bhajana kriá. Hogy akkor, amikor már ugye Srila Prabhupád adja ezt, hogy ilyen 70%. Szóval amikor a szívbe 70% dolgok tisztulnak, akkor elér valaki egy olyanféle szilárdságot, hogy akkor nem mennek dolgok föl és le. És ez a szilárdság, ez tapasztalható 3 elemben, így, és ez a megfelelő nehézséggel vagy fejlődéssel, hogy érzéki szilárdság, mennyivel tudom kontrollálni az érzékeimet. És hogy milyen szilárd vagyok a fizikai gyakorlatokban. Jó, most már minden nap felkelek, már be van osztva minden nap az én szadanám, már mindig a megfelelő szolgálatokat gyakorlok. A fizikai szilárdság az a legkönnyebb. Aztán a következő van a szóba a szilárdság. Ahogy kifejezem, ahogy beszélek, ezek a dolgok, ahogy viselkedek, hogy akkor
erre mennyire szilárd vagyok. És a legnehezebb az az elmé. Mennyire van kontrollba az elmé. Látjuk, hogy valamikor sikeres kontrollba tartani az elmét, és aztán valamikor máskor meg megőrül. Vagy sokszor megőrül. És kicsit van szilárd. De amikor az elme mindig kontroll alatt van, akkor Bhakti Bhavati Naistiki, akkor ez a nista szilárd szint, és persze, ugye amikor a elme, szóval amikor mindaz aspektusa, ami létünknek szilárdan áll a Krishna tudatba, szóval akkor, amikor az elménk szilárd, akkor tudunk odafigyelni. Másképp odafigyelni lehetetlen, elme valahol el van, szóval egyszer-egyszer látogat, akkor nem tudunk komolyan figyelni. Szóval így Bhakti Bhavati Naistiki. De a gyakorlat az mindig ugyanaz. Shravana Adi Shuddha Chitti Korate Udori. Nitya Siddha Krishna Prema. Szóval ez a szeretet, ez már bennünk van. Tapasztaljuk valami nagyon kis mértékben, mindig lehet tapasztalni, de ahogy ez a Shravan Kirtan, nem kell semmi új dolgot csinálni, nem baj, hogy milyen szinten fejlődünk, a gyógyszer vagy a gyakorlat az mindig ugyanaz. Bhagavatam Slokté, Bhakti Bhavati, szóval a baktákat szolgálni, a lelki tanítómestert szolgálni, Srimad Bhagavatamot hallani, Hari Krishna mantrát énekelni, de ahogy fejlődünk, a minősége ezeknek a dolgoknak jobb és jobb lesz, és akkor a hatásuk jobb lesz. Szóval a fejlődés az akkor nem így fog menni, hanem igazából így fog menni. Ugye? Mert arányos a fejlődés, hogy mennyire tiszta az eszköz, amivel tisztítunk. És akkor ugye hát Krishnának a neve mindig tiszta, csak a nevet, amit mi mondunk, az meg sajnos nem mindig tiszta. Hanem nem tiszta, hanem egyféle árnyéka a Szentnek, vagy még egy kevesebb, még csak egy tükrözése. És akkor így, ahogy haladunk előre, akkor a Savanári Shuddha Chitti Korate Udori, akkor ugyanez a Shravan Kirtan, ez aztán tisztít, és amikor a tisztulás szinten, ahogy mondtam, a lelki szinten, transzendentális szinten, ott már nem tisztulásról van szó, hanem megnyilvánulásról van szó. Mert ott nem valaki tiszta, hanem is mint tisztítani, hanem inkább haladni előre a lelki szintre. És ez a haladás, ez nem áll meg. Ez örök. Ez egy örökké fejlődő dolog, hogy valaki örökké fejled a lelki életben. Nem is fejled a megfelelő kifejezés, hanem a lelki élmény, a ragaszkodás Krishna felé, a mélysége a viszonyoknak, a csodák, amik az jönnek, azok állandóan fejlődnek. A lelki nem, hogy a tökéletesség az egy statikus szint, amit elérsz, és akkor ott vagy egy felhőn, és akkor haribó. Hanem ez egy transzendentális élmény, ami örökké nő. Ami egy teljesen kontraszt az anyagi élmények, mert az anyagi élmények másképp kezdenek el, ők elkezdenek, hogy jó, itt van valami jó íz, és aztán időben meg unom, és mindig kell valami újat keresni, tehát korlátozott, hogy milyen új dolgot tudunk itt csinálni a világban, és mindazok a dolgok, azok meg károsak. De lelki az nem olyan, lelki az, hogy ebből az egy dologból, ebből örökké fejlődő élmény van. Akkor engedem, hogy ti tudjátok folytatni, és akkor mi fog történni? Tadarajasztamó bába kámaló badajaszcsai csétari tarnávittam stita szatvé praszidati. Amint a szerető szolgálat visszavonhatatlanul megszilárdul, nista, a szívbe, a
természetes kötőerői, a szenvedély és a tudatlanság okozta ki, vagy és szóvárgás eltűnnél a szívből. Eltűnnek. Ekkor a bakta a jóság minőségében alapodik meg, és a tökéletes boldogságot éri el. A jóságnak a szimptomája az a boldogság. És aztán a tiszta jóság kötőerőjében ekképpen megszilárdul ember, akinek elméje az Úrnak végzett odaadó szolgálatát kapcsolatba kerülve újja élet és anyagi társulástól megszabadulva alapos, tudományos megértését része az Istenség személyiség időtében. Vidyatéridei grantis csidanti szadva samsaja és a többi. Ezzel a szívben lévő csomót keresztül vágja, és minden kétség nyomtalanul szerte foszlik. A gyümölcsöző cselekedetek láncolata megszűnül, amikor az ember az önvalót tekinti a mesternek. Lelépni a testi szintről. Ezért időtlen idők óta minden transzendentalista nagy örömmel végzi odaadó szolgálatot az Úr Krisnának, az Istenség személyiségének, mert az ilyen odaadó szolgálat felderíti az önvalót, és így folytatódik. Baktáknak van valami kérdése? Hát ez egy ilyen sűrített reggeli programot tartani. Egy órát tart, lehet még rövidíteni fél órára is. És akkor ez ad egy igazi, ad egy alapot a napnak, és egy meditációt, hogy most mi körül, mibe vonjam be az elmémet, milyen gondolatok van meditációkban, azon, hogy emlékezünk Srimad Bhagavatamnak és Srila Prabhupádnak a szavaira. Az anyagi ízt azt könnyű megunni, vagyis hát meg lehet a Prabhupád, ugye ezt a rágnél megrágottat dolgot magyarázza. De mi mégis valahogy ide kerültünk az anyagi világba, hogy akkor a lelki világban megunják a lelki ízt, a folyamatosan növekvő lelki ízt, a lelkek. Hogy unják? Megunják? Nem unják, hanem mindig csak több és több örömt találnak benne. És aztán nem megunni a folyamatosan növekvő öröm? Csak anyagi dolgot lehet megunni, a lelki az ponthatsz. Olyanok egy teljesen másik természete van. Az mindig újabb, nava, mindig újabban és újabban friss. A lelki az olyan, nem baj, hogy mennyiszor kóstoltam, még mindig úgy van, mint először. Akkor honnan estünk le, hogyha azt tanuljuk, hogy a Krisna belől jöttünk el, hogy akkor nem voltunk közelébe, tehát hogy mégis csak valahogy leestünk. Hát leestünk, mindig közelébe vagyunk, mindenhol van Krisna, még itt az anyagi világban is a közelébe vagyunk. Szóval leestünk, de a fontos nem annyira, hogy honnét estünk le, hanem hogy most hova fogunk menni. De ott nem voltunk, ahova eljuthatunk? Tehát abban a lelki világban nem voltunk még, ahova eljuthatunk? Lehet, hogy voltunk a lelki világban, vagy lehet, hogy közel voltunk a lelki világhoz, de használtunk a mi szabad akaratunkat, ugye pont az kísérletezni, hogy milyen lenne független Krisnától lenni, és hogy lenni Isten. Mert végre az a szabad akarat, az mindig ott van, mindenkiben, és az egy dolog, amit nem lehet tapasztalni a lelki világban, hogy milyen lenni Isten. Vagyis milyen lenni a központ mindennek. De amikor az élőlény arra kíváncsi, és szeretne lenni központ, azt jelenti leesni.
És végre itt, amikor mi itt vagyunk ebben a világban, valahogy ez nem szükségesen úgy mindig rögtön érthető, hát én nem akarok Isten lenni, de akarok Isten lenni, mert mit jelent Isten? Hogy Isvaraham Mahambogi, hogy én vagyok az élvező. Én függetlenül mindenki máshol akarok élvezni. És akarok Siddhaham, akarok tökéletes lenni, és erős, és boldog. De akarom az én feltételem alapon ezt csinálni, nem Krisnának a feltételek alapján. Az a szabad akarat, az mindig meg lesz. Az a természetű. Vagy itt, vagy ott. Valami más. Csak ezt örökre megjegyezzük, hogy itt megtapasztaltuk, hogy mégse akarunk Isten lenni, és akkor már... Ja, hát, Krishna mondja, Jadgyát van Nivartan Kirtantánam. Amikor már ide lehetünk, akkor vissza nem akarunk megjönni. Még egyszer ide-vissza nem akarunk. Igen. Ez jó. Igen. Csak egyszer is mondhatod. Mikor van az, hogy sértőn mondom Krisna nevét? Tessék? Mikor, amikor elkezdek csapázni, tehát mint kezdő bakta, akkor mikor van az, hogy sértőn mondom Krisna nevét? A sértés nélkül? Nem, hogy sértéssel, tehát hogy mi az, amitől távol kell tartsam magam. Hát, Sértés nélkül tudjam mondani. erre most nem mondom a részletet, de vannak a 10 sértések, amik hozzájárulnak, ott benne van a kis könyvben, és akkor erről szól, ami nem igazából csak a mantrázás alatt érvényes, hanem az egész életünkben. Mert ezek a sok dolgok nem akkor történnek, amikor énekelünk Hari Krishnát, hanem azon kívül is történhetnek. Szóval egyféle életstílus, ami meg akadályozza a mi lelki gyakorlatunkat, és nem is csak a mantrázás, hanem minden aspektusát a odaadó szolgálatnak. Akkor nem kimondottan a szóra érvényes, hanem az egész viselkedésű formában. Igen. Szóval Vaisnava Parad az egy sértés, de ritka, hogy valaki a csapázás alatt követi a Vaisnava Paradot. De amikor valami máskor követem, valami máshol követem, akkor az meg be fogja folyásolni, hogy viszonyul velem a Krisnának a szent neve. Hát legtöbb ezek a 10 sértés között, ezek nem csapázás alatt vagy kirtán alatt történnek, hanem máshol. De az eredménye az lesz, hogy Pramadabi valaki nem tud odafigyelni. Én azt szeretném megkérdezni, hogy ugye a legfontosabb a szatvikus viselkedés és a szatvikus jellemvonásokat, vagy ezeket a tulajdonságokat felvenni magunkra, és hát attól tartok, hogy nagyon könnyű benne ragadni ebbe a szatvikus dologban, ad egy boldogságot, sőt, hát még büszkeséget is akar, és nem is veszünk észre, és kezdünk vonzódni jó dolgok, ezt a karitatív tevékenységet, vagy állatok, stb. Kutya, macska, nem tudom én micsoda, gyerekek, és akkor azt így látom így az interneten is, hogy akkor így bakták nagyon vonzódnak ezek után, hogy vonzódnak ilyen kedves dolgok után, tehát ilyen kis kedves, aranyos, tehát a jóságban, tehát hogy ő szeret mindenkit, mindent, ilyen körül, és hogy ebben ne ragadjunk bele ebbe a szatvába, hogy hogyan lehet. Hát szatva az nem jelenti, hogy szeretek kutyát, macskát, vagy mindenkit. Szatvagun az jelenti, hogy szatvam szamgyánati gyánam, amikor nekem tudásom van. Szatvagun az azt jelenti, amikor jobban ragaszkodok a lelki gyakorlatra, mint Krishnához.
Szóval Sattva-gún az igazából egy más dolog. Jóság nem az, amit mi értünk jóvá, hogy valaki most adományoz valakinek, vagy gyógyít valakit, vagy gondoskodik állatokról, az nem jóság. Jóság az, hogy amikor tudjuk igazából, értjük mind a tanítását Bhagavad Gítának és Srimad Bhagavatamnak, amikor tudjuk, hogy mi az a karmamentes élet, és azt követjük, mondjuk azok a féle tegnap, amikor beszéltünk ezekről a szabályokról, és akkor kielégedünk, mert ebből jön boldogság. És amikor kielégedünk ebbe az élet, hogy milyen jó, én csak élem egy ilyen Krishna tudatos, vallásos életet, és akkor az annak a boldogságához ragaszkod valaki, és akkor nem inkább érti, hogy a jóság az arra van, hogy tudok fellépni a transzendentális szintre. Szóval Krishna mondja, hogy ez a feltétel, ugye, ami leköt a jóságba, hogy a boldogság élmény. De inkább az a másik dolog, hát mint például a kutya-macskák, ezek tudatlanság, ezek nem jóság. Szóval jóság az igazából, hogy valaki komolyan érti, hogy nem is, hogy egyik aspektus, hogy mi a tanításai Krishna tudatnak, és a másik, hogy mi érti, nagyon képe van, hogy mi a világnak a törvényei, és mi a szabályrend, és teljesen harmóniával él avval a szabályrendben. És azért, mert avval akkor a legjobbat ki lehet hozni a világból, akkor gondolja, hogy hát milyen jó dolog ez a világban jönni. Az a jóság, az egy másik dolog, mint amire mi vagyunk szokva használni a szó jó. Szóval az már majdnem valami, ami közelíti egy felszabadult szintet. És amikor valaki elégedett, de jó ez felszabadulni ezektől a szenvedésektől. És akkor, amikor ugye is ne, és valaki akkor nem halad tovább. De ez a jóság az, és akkor tegnap is, amikor délután volt mindezek a dolgok, amiről beszéltünk, hogy a szadanázás, és az életmód és minden, ez pont az, hogy felhozni minket a jóságra, mert szenvedély és tudatlanságban nem lehet valaki Krishna tudatos. Szóval ez olyan, mint hogyha akarok a 5. emeletre menni a földszintről vagy a pincéről. Hát olyan dolog nincs, fel kell a lépcsőkön menni, vagy a liften menni, és akkor ahogy megyünk szisztematikusan. Szóval a jóság az, ahol igazából lehet gyakorolni a lelki életet. De hogyha hogyha jó társulásban vagyunk, akkor nem esünk be ennek a csapdájába. Hát ha csak nem akarja valaki befolyásolni a környezetét is ezekre a dolgokra. Igen. Sajnos a befolyás akkor nagyon nehéz tovább lépni. Megragad ebbe. És akkor mindig ez a Bhagavata Seva, ez az, ami fontos, hogy ebben a féle fejlett társulással tartani. Köszönöm. A Bharat Maharaj is ezek szerint visszaesett a tudatlanságba. Tessék? Nem tudom, jól mondom a nevét, Bharat Maharaj is akkor visszaesett ebbe a tudatlanságba. Jól mondom a tőzike esettel kapcsolatban. Hát az Krishnának a elrendezése volt minket figyelmeztetni, de hogy igen, az történik, hogyha valaki feljön, mondjuk, hát ő már nem is csak a jóságon volt, hanem már transzendentális szinten volt, és akkor ott az a figyelmeztetés, hogy nagyon óvatos kell lenni, hogy ne hanyagolni a lelki gyakorlatot, és igen, ott egy olyanféle befolyása volt a alacsony kötőerőknek, hogy ő akkor hanyagolta a lelki gyakorlatát azért, mert egy ragaszkodás kiépült egy ősz felé. Tegnap meg tegnap tehát, hogy 7 órára jöttünk programra, és akkor főleg vidékről ugye korán el kell indulni, és akkor nem tudtunk otthon reggeli istenetiszteletet tartani.
ilyenkor ez mentség, vagy akkor napközben van, amikor máskor be kell pótolni? Mi az, amit kell otthon csinálni? Hát ahogy a fogadalom is benne van, mint ahogy a templomban ugyanúgy azokat a szívákat. De ez ugyanaz. Ma igen, de mondjuk tegnap nem tudtuk a legelejétől, az nem baj akkor. Nem, az is ugyanaz. Az is ugyanaz. Az, hogyha van nekem olyan fogadalom, hogy akkor a multikat felébreszteni és megetetni, és nem volt idő, mert eljöttünk ide reggel, akkor amikor visszamegyek, akkor csinálom, hogy mielőtt eljövök, akkor csinálom. De az otthoni program, az megfelel a közös programnak. És pontosan ugyanabban az időpontban kell mindent tenni, mint ahogy a templomban van, vagy pedig kialakítani otthon egy állandó időpontot is ahhoz. Nem kell, mert más a világi igények, és akkor lehet, hogy más időpontra kell beosztani, de amikor beosztjuk, akkor úgy osztjuk be, hogy az egy szilárd mindennapi dolog, állandó dolog, mert abból előjön. És ez a szabályozott élet, ez is a jóság. Szabálytalan kapkodni, reagálni, ez úgy, most, ez az a szenvedély. Hogy nem én vagyok kontrollban, hanem csak reagálok a körülményekhez. Igen. És amikor én vagyok a mesterje a körülményeknek, akkor az a jóság. És azért ezt az időpontot, ezt mindig ugye kora reggel található meg, mert akkor már nappal igazából nagyon sok más dolgok és más befolyások vannak. És a délutánit az is lehet akkor más időpontban, nem 6 órakor, mint ahogy a Krisna felben. És a délutáni az is lehet más időpontban, nem 6 órakor, mint ahogy a Krisna az egyben van, hanem amikor... Ahogy befér. Az már jó, hogyha reggel és délután is van. Ott van, nem is? Igen. Azt szeretném megkérdezni, hogy többször hallottam, hogy ha valaki avatást kap, akkor a karmáját, hogy karmamentes lesz idézőjelbe, tehát hogy a lelki tanítómesterünk átveszi a karmánkat. És hogyha utána bármit csinálunk, akkor gondolom ugyanúgy gyűjtjük a negatív karmákat is, de ez kihat a lelki tanítómesterre is, hogy miért van az, hogy az összes karmát, vagy hogy tényleg igaz ez, hogy így, hogy az összes karmát átveszi, vagy hogy annyira sok negatív dolog van, hogy nem is tudnak akkor jobban tisztulni, vagy hogy miért veszi át a karma? Hát karma azt jelenti, hogy azok a szennyes dolgok, amik szívben vannak. De én nem hiszem, hogy ez sokszor értve van, hogy mit jelenti, hogy átvenni karmát. Átvenni karmát jelenti, hogy felelősséget vesz arra, hogy felszabaduljon a karmától. Ez nem, hogy most eltűnt. És nem is a lelki tanítómester, és nem az, hogy a lelki tanítómester önmaga veszi át az egészet, mert akkor ők is, főleg azok, akik feltételez kötött lelkek, akkor ők meg le lennének terhelve. Hanem ugye a lelki tanítómester adja azt a folyamatot, amin át felszabadul valaki a karmájától. Annak egyik aspektusa, hogy Krisna neki is adja egy kicsi részét tanítványnak a karmájának, hogy mert ebben is hozzájárul, ez jelent felelősség, mi mindig közösítjük egymásnak a karmáját, de ugyanakkor a karmát jánikáni, csak papáni, brahmapatjalikáni, csak amikor Tulsit imádjuk, akkor felszabadulunk a karmánktól. Amikor halljuk, hogy olvassuk Srimad Bhagavatamot, felszabadulunk a karmánktól. Amikor énekelünk Hari Krishnát, de avatás azt jelenti, hogy én most ígérem, hogy fogom követni lelkül, és lelktanítómester mondja, hogy szabadul fel, ez a fekvően azt mondja, hogy ő felszabadít, de ez nem egy ilyen dolog, hogy ő most csak úgy elvette mind a karmámat, és nincs karmám. Hanem nekem kell gyakorolni azokat a dolgokat, amik tisztítják.
a szívemet, ugye még azok a rossz szokásoktól, amik ott vannak. Hogyha lelkitanítómester elvette volna a karmát, akkor miért esnek le a bakták az ő rossz szokásuk hatásától? De nem jól gyakorolják, és nem csinálják azt, amit ígértek, és amit mondta a lelkitanítómester. Szóval ez az avatás, ez egy folyamat. Hogy a folyamat az az, hogy a lelkitanítómester vállalja és eleveszi folyamatosan, ahogy gyakorolod az utasítása alapján. És hogyha megyünk azon az úton, akkor karmamentes leszünk. Aztán effektíven Krishna azt mondja, aham tam szarva pápéből, én jó, meghódolsz, én megmentlek, de az a megmentés is az, hogy még mindig Krishna ad valami karmát. Szóval ez úgy működik, hogy igen, hogyha amikor, hát igazi avatás, ugye ez azt jelenti, a hamtam szarvadalmán tudja, mondjál le minden másféle ragaszkodástól. Szóval nem tudom, hogy hány bakta olyan szinten van, amikor avatást kapnak, mert az az igazi avatás. Ugye, de az avatás ceremónia, és az meg egy másik dolog. De igen, ha Krishna elveszi mondjuk a nagy részét a karmáknak, de még mindig ott hagy olyanféle karma, hogy ami nekünk a feladatunk feldolgozni. Szóval azokat, amit mi dolgozunk fel, az csak egy kis részletre az egész. Nekünk mi nem tudnánk feldolgozni mindent. De valami kell, és akkor azért fognak dolgok velük történni, és beteg leszünk, és stb. Mert Krishna használja a karmánkat arra, hogy mi is képe vagyunk, hogy anyagi világban vagyunk, hogy ez a test, ez nem egy jó dolog, hogy ugyanakkor haladjunk előre, és vállaljunk felelősséget a múltunkra. Mert hogyha ezek a dolgok nincsenek, akkor pont az, hogy akkor fogjuk gondolni, jó hely az anyagi világ. Hát most úgy 6:30 van, én nekem is kell még Vardamudara púdzsázni, aztán pakolni, aztán készülni, és akkor örülök, hogy tartottunk mindegy reggeli program, és még nincs is fény kint, és akkor majd hát találkozunk, nem tudom, hogy én most megyek, fogok menni igazából Indiába, és még Govardhan Puján se leszek itt, akkor leszek abban a klinikában, de majd csak decemberben jövünk vissza, szóval akkor azután meg valamikor találkozunk. És minden jót a baktáknak. Köszönjük a társulás, és remélem, hogy épülnek előre dolgok, hogy igazából érjen be, hogy legyen nekünk itt egy jó központ, ahol tudjuk nem csak mi is találkozni, hanem tudjuk terjeszteni a hírt és adni Chaitanya Mahaprabhunak az üzenetét másoknak. Hare Krishna. Jai Srila Prabhupada ki jai, Jai Gaudiya ki jai.